A lámpám eloltom. Tudod, hogy titkot rejtek el? Lámpám eloltom. Mint aki sohasem ébredt fel. Tudnom kell azt, hogy kibjeme világít, igazi vagy hamis fény. Tudnom kell azt is, hogy melyik mire csábít. Még ha nem is érteném. Nem én. A sámán szó. A kezdet előtt. Nincs föld, se ég. Nem dönti semmi a hit hitelét. De a bűnök már rólad álmodtak rég. Nincs hang, se csend. Áll még az idő, teljes a rend. De a vágyak már az emberre várnak. Nincs éj, se fény, se ok, se cél, se serény, erény, de az árnyék csak egyetlen jelre vár még. A hatalmas törvény még nem zakatol. Mindenhol összhang és béke honol. Már csak 7 nap. Lesz itt éden és pokol. Elsőnek épül a föld, az ég, aztán ragyogó fény és hűsödétség, este és reggel, égbolt és tenger, gyümölcsök, füvek, csillagzatok, madarak, halak, vadállatok, 6-szor kell fel, mire a nappa bámul egy ember. A kertedben így jó, mondd, miért kell, aki így jó? Miért kell, hogy az asszony tiltott pádró almás szakasszon? Miért kell, hogy megverd az embert? Káin miért ölje Ábelt? Vízek közön nem érzúdul. Miért vesznek ott annyi a rútul? Zavart nyelvek és meg annyi csapás. Égő ázat, új messiás. Ezrek néznek kérdően az égre. A kezdetnek mikor lesz vége? Remegő levegőben menetel. Olvad a szolgahad 1001 fej. Jaj, szavak izzanak, halnak is el. A toronynak nőnie kell. Monokrom, monoton bábelikor. Észre hat érsz egy lábletikor. Mert nem akar csat az ajt, aki csak vár. A rabbán nem kiabál. A föld fia gyenge, mert vonza a föld. Súg a gonosz, hogy a vérede dőd. Vámosok, gyilkosok, utcai nők. Ígért végső idők, népeket összekever, elhiteti, hogy nyerjön el. Pedig hiába húzzák a falakat fel, a toronynak dőlnie kell. Lásd, mindegy, mit hiszel, összedőlt Babilon. Por lett a hatalom, és lásd, mégis hinni kell, hogy létezhess szabadon, hogy szerethess szabadon. A bűnöktől roskadozó ágyadba fekszel. A gyúlékony tervekkel ébredsz fel reggel. Ha minden fecsért felszakad, elsötétül majd a nap. De lesz, aki semmitől se fél. Lesz, aki örvend, ünnepel, hogy a megszabadító ígyen el, és a remény újra él. Mert beleremeg a föld, amikor megszólal. Nem bog tetszen az utolsó hangos dal, beleremeg a föld, amikor megszólal. Nem fog tetszeni az utolsó hangos. Ezen a bolygón az élet csak fogyaszt és éget, a szemete szórja szét. Bármerre nézek, csak villódzó képek és gyönyörű hulladék. Olyan relatív minden, támpont meg nincsen. A rút is annyira szép. A reklám a főnök, meg a sorozat hősök. Már nem lehet messze a vég. Egyszer mindez összedől. És kezdi majd újra a semmiből. Egyszer minden a porba hull. A terhektől végleg megszabadul. Új lesz a törvény. A régi lesz az új törvény. Az ég lesz az út.
kép történelemnek kezdetén. Egy igazán haladó szellemiségű lény, a lelkén olcsó pénzen túladott, és kiizzadt egy magvas gondolatot. Nem kellenek ide nemzetek. Világgépei, egyesüljetek! A gépnek nincsen múltja, se hiedelmei, csak alkatrészei vannak neki. Csak a mindennapi gépzsír meglegyen, ami mindent egyformára ken. A képgép ontja a képeket, hogy ne értse senki a lényeget, hogy fel ne fogják, hogy ne tudhassák, micsoda rabság. A gép szabadság. Megadás. Szép kis korszak. A proféták rég elfutottak. Azok is gyenge a birodalom. Nincs alázat, nincs igaz hatalom. Monoton a zene, monoton a tánc. Homlokodon gyűrik a ránc. Harcos még az igazadért. Hiába lesz, senki sem ért. Tűnjen ebből a halatnókorból, ébredj újra halatti porból. Már első látása tetszett. De másodszor sokkal szebb lett. A harmadikra nem tellett. De addigra szörnyen kellett. Azt hitted, melletted marad és ápol, ha kéred, elvarázsol. Veled táncol a szakadék szélén, az igazi helyetti műanyag élmény. Éget, egyre éget, mert méreggel teli a véred, benned tombol, ami rombol, és mindig csak te rád gondol. Mert a méreg azt súgja, tedd meg. Nekem nem kell a lelked, én a testhez alig nyúlok, benned mégis lángra gyúlok, és akkor remegsz, úgy is értem, szerelmes leszek, érzem, és nem engedlek többé szabadon, enyém a hatalom, a véredet akarom. Folyton folyik a kampány, zúdul mindenfelől, jelszó hátán. A szavakat hazugok rágják, és várják, hogy majd összedőlnek az 500 éves bástyák. Nem is kérdezd, merre visznek, merre szédítenek, akik semmiben sem hisznek. Más se hallasz tőlük, csak hogy mennyire jó lesz neked, aztán mentik majd a bőrük. Mindig azt mondják, hogy remélni nem szabad. Hogy állj csak vissza a sorba, és 20 évben megmarad. Hogy az ember csak tévelyeg, pedig valahol van helyed, még ha keresve sem leled. Te költő. Van, aki űz, van, aki sért. Van olyan, aki irigyel az irigyeidért. Lehetne végre béke. De sose lesz vége. Sok cinikus, laikus, mindentudó kritikus ostromolja minden versedet. Méríts kélek minden tettedet. És eltűnt. Találod a helyet, ha elvesztetted a fejed. Ha szűkös lett minden keret, a többieknek is lehet, akkor miért is ne lehetne neked? Ha bárki sérti érdekeidet, a cég az segít neked. Ha megtennéd, de nem teheted, megoldja majd a cég, ezt nekünk elérted. Védelmez és utána jár. Azt nekünk előleg. Mindezért nem lehet túl nagy ár. Egy apró szívesség a céget segítheted.
Megtanulták már sokan. Te is tudod, hogy hallgatni arany. Néha a szemed is csukva van. Talán soha nem is lesz itt olyan, hogy nélkülünk érhetné boldogan. Csak csalogat és hideget, rablott vanyodon is kinevet. Mert soha nem voltál szabad, az aranynak rabszolgája vagy. És hiába támogat, véres harcodban szörnyi had, mert végül maradsz majd egymagad. Mennyit ér ez aranyad? A feszület és a kard a fegyvered, hogy milyen a szívekbe mard a hitedet. Conquistador. Sokat tanultam tőled. Tanultam hinni és várni. Erőt merítek belőled, ezt nem is értheti bárki. Titok vagy. Nekem megfejtetetlen. Taníts a szavakra, emelj fel engem. Tiéd vagyok, őrizd a lelkem. Amit nekem adtál, azt én elfogadtam. És hittem benned, pedig nem is tudtam, hogy hitem örökre megmarad. Semmém sincs, csak te vagy. Csak te vagy. A szemnek láthatatlan, de szár meg száz alakban érzékelhető. Az eltűnő időben is ott van ő. Ha álom csak az élet, egyszer mindenki felébred. Egy tiszta hajnalon várja borzalom, vagy irgalom. A véges nézi a végtelent. Találgatja, hogy mit jelent, de káoszból rend, gyilkosból szent. Nem lesz, csak akkor, ha ő benned is megjelent. Én nem kérek mást, csak elég időt. Érteni, keresni, követni. Szeretni őt, aki félt és remél, és meghív, hogy láss. Így szólt az ígéret. Mindenki megtérhet. A fényedhez, vagy a férgekhez. Tudom, hogy közelít, engem is igazít az ítéleted, nincsenek kivételek. Üldöztem már, és voltam az is, akit hitért halálig üldöznek. Istenem, irgalmaz nekem bűnösnek. Nem vagyok rá méltó, hogy a házamba lép. De csak egy szóval mond, és meggyógyul a lelkem, ahogy tisztul a kép. Azonnal enyhül a gond. Bárhová mentem, te jöttél velem, mint a hazám sors és a reménytelen szerelem. Igazság lelke, most legyél velem. Ölni serényen, térdig a vérben. Most arra értem, győzni nem értem. Meg annyi korban hevertem holtan, arccal a porban, megalázottan. De milyen érdekarcosa voltam? Milyen ügynek a szolgája voltam? Gyulladt testedre az éj leszáll, eső szakasz szakadatlanul. A fehér csempék közt a tér sivár. Felhőhad az égen felvonul. Az orvos jól beszél, a rímtelen közöny. Megdervezt, bár nem is hallhatod. Görcsösen hiszem, hogy jön rád még öröm, ahogy beadja a komor oldatot. Sápat arcodon a láz dereng, koldus lelkeden átfúj a szél, az ágyad és a szívet megkasadva reng,
köd mögött a hold, mint aki fél. Az álom partján aztán hozzád lép egy árny, dísztruháját karddal vágja szét. Úgy borul föléd, mint angyal horta szárny, Szent Márton rád teríti fényes köpenyét. Még csak 16 éve telt, mikor szárnyak zarjára ébredt. Az angyal elébe térdepelt, és súgta a szent igéket. A világot senki sem menteti meg. Egyedül az, akinek elhiszed, hogy békét hoz mindenkinek, hogy rábízhatod az életed, a bűnöket, a titkokat, az örömöt és az álmat. Kapukat tár, országavá, a szívedet te is kitárod. Igen, elhiszem, több nincs nekem, Istenem. Arcán végtelen fájdalom, ajkán hangod a dal. Valaki még ma elárul engem, akinek dicsőség, ha elbuktatott. Asztalomnál ülnek 12-en, hogy a kenyér, a bor, száll az illatos füst. Egyikük lesz az, aki elárul engem. Zsebét húzza 30-et is. Kíméletet alig ha vár. Csordültig telt a méreg pohár. Kiáltanék és futnék még közelebb. Szemembe néz, és úgy lép még közelebb. Ítéletének elébe megy. Terhét felveszi, hiszen bár rá a hegy. Halál a percét hozza még közelebb. Követném, botladozva, még közelebb. Uram, a te szemed mindent lát, a legapróbb hibát, és még a legkisebb jót is. Szavam meghallott talán, mielőtt kimondanám. Nálad már kész a diagnózis. Kérlek, a ritkán bukjam el, hogy karot felemeljen a saját hibámból. És a dal, torkomra ha forr, a némasság pokol, akkor te beszélj értem. Az út végére elér, az, hogy ott is te legyél, ahol nem számít az érdem. Ha a szenvedés rosszul viselem, inkább vedd el az eszem. Csak ne éljen szégyen. Mert kertedre vágyik mind, aki él. És mindenki kér, mindenki vár egy szebb világra, amiről őt tudja, neki is jár. De a csendre csak így a csend válaszol. A ném.